Minden nap egy új lehetőség, egy rejtett ajándék. Ajándék, amikor kinyitod a szemed, és egy új nap köszönt rád. Ajándék minden apró mozdulat, a megszokott rutin biztonsága. Ajándék a madarak dallama, amely emlékeztet arra, hogy élsz. Ajándék, hogy érzel, látsz, hallasz, megélsz. Ajándék a napfény melege az arcodon. Ajándék minden pillanat, ami megérint, ami kiragad a hétköznapokból, és emlékeztet arra, hogy az élet több, mint rohanás. Ajándék, hogy tovább haladhatsz az utadon, még akkor is, ha néha nehéz. Mert maga az élet a legnagyobb ajándék. A csodák nem kívül vannak, bennünk élnek. Csak észre kell vennünk őket. A boldogság nem történik velünk, mi teremtjük meg. És bár az út tele van munkával, önismerettel, küzdelemmel, a végén ráébredünk arra, kik is vagyunk valójában. És ez az igazi ajándék.